És hello, szia, szevasztok, üdvözletem, puci pacsit, szeretetbékkel és nyalifali biszi-baszi mindenkinek. Üdv és üdv újra itt ismét megint még egyszer. Itt vagyunk a múltkori buliba. Szól a zene ezerrel. Kicsit be van csicsentve Sir Harry. És már nem is emlékszem, hogy mi a francit kell csinálni, úgyhogy megnézzük a naplót. Hát gratulálni az ifjú párnak. Hans Capon, nem neki kell gratulálni. Az ifjú pár. Ó! Hogy hívtál? Van egy percem. Na, mondj egy kislány. Tell me what's on your mind. Well, you know, I like you so much. I said it. I'm sorry. Az már belénk is zúgott a kislány. Egy este. Nagyon jó. I like you too. Really? And Henry dear, would you like to come with me now? Ezt tapocsott meg a múltkor tánc közben. Igen, szia Kensei. Ha hogy ne szeretnénk? Haha, értem már. Akkor menjünk. I see, you naughty girl. Where? I'll show you. Follow me. Ahhoz, hogy képest egy kis szégyellős. Well, Good. that was something. Nincs rajtunk róla, kecsi csókolom. Nem is tudom, hogy kell fölvenni. Már hímzettinget. Vadászövet. Ettenyt. Ezt. Udvari csizmát. Ez is gyűrű. Szemüveg. Egy. Ezt gyorsan belecsaptunk a közepébe. Nem kell törődni semmivel. Henry, what is it? Nekem It's tetszett. just- I liked it very much. Yes, it was nice. Nem hangzik Doesn't sound very meggyőzőnek. convincing. Well, to tell you the truth, it wasn't that great. Really? Na, I see. ez meg lesz volt a kis kasszarok. Christ! Pardon me. Az igen. Szia Manó, üdv. És úgy. Jobbulást, They're young ha and beteg vagy. Na, hol az ifjú pár vajon? Vagy fogom nincs, hogy hívták őket. You're standing here as if you had a spear up your ass. What's wrong? Szobolány. Ti vagytok? Nem. Sokkot kapott, így van, olyan jó volt, sokkot kapott. Ti? Te miért vagy véres? Nikodémus atya. Ősen az ifjú pár. Ez itt meg a Szabó. Itt már jó. Hans Capon. Figyelj, kérdezzünk már meg valami cselédet. Lord be with you. Végre beszélnek, és csak normál táborról akar beszélgetni. Vagy keveset. I don't really Nem know sokat, what hanem was- sokkot mondom, de úgyis jó. Welcome, Henry. You came with Radovan. Aye. He took me with him because we forged that sword together. He did the right thing. Olbrum's here too. That toothless old bastard. I hope he has enough sense not... Neked is You lehetne should egy have kis some eszed. sense too and let it go. At least here at the wedding. Na újság gondolom, hogy mit kaptál, vagy mi van veled? I'll not ruin the day because of him. Better to have a drink together. You and me, eh? Együnk, I'd love to ígyunk have a egyet. drink with you. To your health, Henry. To yours.
Kezdtünk kiózanodni. Who's going to tell me what happened with the head? Radó van a Kovács. You're my friend. You'll have a drink with me. It will be the Nem láttad a Have you seen your bejelentésre, vagy sister megint? and Na Lord végre. Sabine? I want to give them my best wishes for their marriage. Virus? I think I saw Gyere, them going in the Jégers. cellar. Their marriage has lasted barely half a day, and they already can't handle it sober. Can't be Oh, that sick. bad, surely. Jobbulás, If I had old jobbulás. Samin for a father-in-law, I wouldn't stay sober either. Take care, friend. Hát ezektől se tudtam meg, hogy hol van. leave Kutyák? me alone. Kutyák se beszél velünk. My friend. Hogy fölmentek szobára, biztos. Right. Nope. Csak a görteli? Az jó. Zárat főtörni nem tudok. Hopp, egy édes palacsinta. Nem lopunk el. Nagyisten! Van itt valaki? Itt sincs. Na. Engedett fő. De nagy ez a ház. Hello? Itt se nem. Megzavarjuk az ifjú párt. Ha megtaláljuk. Itt se nem. Ekkora ház, az itt meg már padlás. Itt laknak a szolgák. Mondom én. Mondjuk egy hely van. Lehet, hogy ez a padlás, de neki van a legnagyobb szobája. Hát itt nincsenek. Hello? Ez a másik kijárat. Hello? Senki? Tudja, hogy valami szemem előtt vannak, csak veszem észre. Greetings. Oh. What do you need? Voltál I vagy heard you were asszonyt? talking to the bride. Do you know where I can find her? Agnes? Well, she mentioned she needed to take Elment a az break erőd from the felé. crowd for a while. Körtelésed? And Az then én is she vettem set off körtelevet towards most, the képzeld el. fortress. I suppose she's looking for older. She's at her wit's end with him. Thanks. See you soon, my friend. Elindult az erőd felé. Na, tök jó, és már van az erőd. Lady. Sooner. Maybe we should get back to the others so we don't draw attention to it. Innen lehetne jótól hányni itten hajnalban a részegségtől. Nálli kapitány. Hopp, tanítson meg nekem valamit. There's no time. Kardiló You're in charge verseny. of the sword fight. That's right, Henry. What? First, I want to ask you something. What do you want to know? Ki az Who do első I fight ellenfél? first? Our young older was supposed to be the first, but nobody's seen him since the ceremony. Him and the bride must. So I'm out of luck. Don't you worry. You can challenge me. I'll be happy to take. Kardozzunk. You want to get right into it? Do Csináljuk. it. I'm glad someone has mustered the courage. Ha! Ah! Corva! Hoppá, hoppá. Na jó van már, mi ez már? You youngsters still have a lot. To... Well, Ezt bírom, hogy if one együttésben lesson was lendullázni. enough for me. Here, have. Thank you. What now? If once wasn't enough, I understand. Kihívjuk a végrehajtó fiát. Nem vagyok egy nagy gyakorlat kardvívó, azt meg kell mondjam. Titkos fejütés, hát körülbelül. Na I'd like mindegy, to challenge you kiírjuk. to a duel. Well, how could I... You might come to regret. Figyelj, na. Na jó van.
Vége is. Too bad, Henry. Én együttésből ennyi Even I életet didn't szedek le expect the róla, bailiff's ennyi. boy to be that good with a Együttésből sword. kinullázott. Csak szerencsétlen voltam. Unlucky. Now I need a drink. Good idea. Who am I gonna face? If you dare, the old lord will be the... All right. Just don't... Kijól ki mindenkit, de mindenki lenullázik. Ez így azért érdekes. Henry, I just saw Yurko, and I think he's pretty souse. I thought you were supposed to watch him. Jó, Better this way. A wise man once told me a sober Moravian is far more trouble than egy a drunk. józan morva sokkal több That sounds gondot hoz, like mint egy Yurko részeg. talking. Indeed. And he ought to know about Moravians. Oh, to hell with it. I have to admit, Yurko's only he didn't have to. Well, I suppose. Na, hol van az ifjú pár? Sir, do you know where I can find... Sorry, I have. Don't bother them too much. Let them have some. De én kihívni akarom. Lord Semi, I'll gladly accept, Henry. I saw how you fought in Apollonia, sir. Nézd meg! Good fight, my lord. Thank you. Tell me, Nolly. He did pretty well, but But he certainly deserved. I can't disagree. Here you go, Henry. For your Azért csak brave kapok valamit. I'm honored. Kaptam 90 pénzszíj, és hogy mindent elbuktam. Milyen jó lett volna nyerek is, nem? Ezek lecsapkodtak helyből. Figyelj, valaki mondja már meg, hol vannak a... ifjú pár. Skeletek nem lehet beszélni. Vele se. Erőd. Értem én, hogy erőd. De már körbejártam az erődöt. Itt pince van, de itt meg nincs semmi. Jaj. De itt van-e? What are you doing here? Who are you? I'm Henry. I'm sorry. I didn't mean to scare you. I was hoping to find you both here. Sir Older as well. Nem valami bódog a mennyasszony. Come now, dry your tears. What's the matter, eh? It's older. Na, mit csinálta az ember? Did he... No. He just disappeared. Left practically right from the altar. But why? You two look so happy. I was hoping he'd stay at home more after we were married. Kamerám. Instead of always riding off somewhere. Hová What ment? was so urgent that it couldn't wait until morning? I don't know. He didn't tell. Gyakran lelép. Biztos, hogy visszajön. He'll be back soon. No, but... He couldn't care less. His father arranged the marriage mainly for the money. Biztos, hogy I szeret think he really téged. loves you. During the ceremony, he was gazing at you like an apparition of the Virgin Mary. Then why would he disappear right after? I'm probably the... I've already cried buckets. Az ifjú I pára. wanted to Ígyunk congratulate you egyet. anyway, so good luck. Persze, abból nem Good lesz jó health. dolog. May you soon have a healthy son, and later at least 2 daughters. And may... Make it short. I'm thirsty. Here's to you. Rövid legyen a tószt, mert szomjas vagyok. Ajaj. Oh, fucking hell! It's you again! Oh, mate! Fuck off me! You wanna fuck the bride, huh? It's not what you think! What are you doing, you drunken fool? Na, hát miért hagyjuk? Az. Kezdődik a buli. Someone's been coveting your neighbor's wife, eh?
bollocks! I'm not going to blame you, but you might have waited until this all went home. Most kezdődik az igazi buli, úgy érzem. Jó lenne, egyszer nem minket vernének össze. Let him have it! Take that fucker out, damn it! Come on, stop! Itt verjek el. Jó, azt kiütöttük. Itt kit kell kiütni. Send my Az is green összeesett. devil! Don't spare him! Hoppott egy dupla pofont valahol, az is összeesett. Good! Die, you swine! Done with you. Ezt körbeálltuk ám, nem voltunk túl lovagiasak. Ki van még? Nice hit! Now you... Az is összeesett. You're peachy! Quickly, for the love of God, sort out this rabble before they turn everything into firewood! Alakul a buli. Oh, és hirtelen vége is. Így ez a hang a háttérben. Az kemény. Jó reggelt! Cursed luck. Nem úgy néz ki, mint aki szomjas, de azért piát keres. Well. Distinguished guests. For the love of God. Does it have to be him? Trust me, friend. Itt mindenki kicsoda. Oh, thank you, Jesus. We need to have a word with you. Az úgy néz ki, mint a pápa Would your értszik. graces care to sit? I think not. Most ki kicsoda volt és mi What történt? brings you Ahogy? to my humble rectory, gentlemen? Are you all packed, Godwin? I heard you got kicked out of your humble rectory. És én most ezzel vagyok? So who do I owe that to? You wouldn't have had anything to do with Ludwig. this, would you, Hanush? You've no one to thank for that but yourself, Godwin. If you hadn't been living like an animal, you wouldn't be regretting it now. You're wrong, though. I don't regret anything. And I trust you won't regret hearing us out now. We have a secret mission for you. Hallgatom. I'm all ears, Sir Radzik. Do you know about Lord Capon's mission? Troszki odament. I heard a word or two about that. Where was it you sent him? Trotsky? Yes, to Sir Otto von Berghoff's castle. Royal Chamberlain von Berger? The League of Lords fella? You know more than I'd expect from you. It doesn't surprise me. I also know that Trotsky is about 3 days' ride away. 2 days, weather permitting. The young lord should have been back long since then, shouldn't he? He should, but he's not.
Akkor derítsem And ki, hogy now miért. you want me to find out why he's not here yet. That's right. You'll go to Trotsky and see if anything's happened to him. Miért nem Harry? Why don't you send Henry after him? As far as I know, he's always done a good job for you. That's exactly why he went with Capon. So it's more serious than I thought. All right. I'll do it. Well, that went better than I expected. Oh, don't get ahead of yourself. I won't rest until my nephew is safely back in Perkstein. When should I go? Right away. Fuck! Did they have to lock us up in here of all places? I have a feeling Igen, these meg walls are börtönbe moving. vágtak. The cell is getting smaller and smaller. Can you hear me? Let me out! Hey! De miért pont ez a majommal? Give it a rest. No one's come in. I feel like we're going to be crushed here. Don't worry, we won't. Any crushing will be done later by the executioner. Oh, what a relief to hear that. Listen here, Henry. I wanted to say, well, that I'm glad to see you again. Nem hiszek. Give over. Én csak egy After parasz all, vagyok, as you nem? know, I'm just a common dung grubber. Well, you're the great Bellatore. Bellator. But I was stupid to think like that. It was stupid. But now I'm sitting here too for behaving like a Bellator. I might have left you in it. Yeah, you might. And nevertheless, Henry, I wanted to say that, well, Jó, most nagyon hogy I bocsánat kérjem. behaved badly. Awfully. Jó, van, elfogadjuk. All right. I accept your apology. De legközelebb More water összeverjük under the őt is. bridge, eh? Old pal. Thanks. So, what were you getting up to the whole time anyway? Dolgoztam a I was working in the kovácsmérben. blacksmith's forge in Takov. Oh, well, lucky for you, you have a trade you could work at. Sort of. Most of the time I was actually chasing after lost carts or scrambling over the rocks looking for hermits. Well, at least you weren't bored, eh? What about you? I also stuck to what I'm best at. What, boozing and whoring? Fucking ha. Hunting. Ragaszkodtam azon, hogy a legjobb vagyok. Színunk és kurvák? Honnan van Where did you get the felszerelés? gear for that? We arrived in Troskowitz like a pair of beggars. By using the old noggin, pal. I pulled a strong thread out of those rags I had on, made a snare for game, and before you could say jackrabbit, I was hawking half a dozen hares around the local cottages. Weren't you worried about the local gamekeeper? That nitwit! I found out he was fond of the booze, so I snooped around his lodge, and when sleeping it off, I went hunting. Once, I even went into his shed and, borrowed a bow and a quiver full of arrows. Thieving, too, to top it all. Christ! Meglopta a vadőrt is. Oh, give over. Once things are sorted out, I'll give it all back. Shh, quiet! There's something going on outside the door. Have you seen Captain Thomas? Yarrick says he's in a bad way. He's right. Them fuckers cut him up good. Last I heard from Father Nicodemus, though, was that his wounds are healing. Aye. Only he's been struck down by a fever. And the Sawbones is away with Sir Otto. Good God! Captain Thomas! Yes! Ó, He megjött az managed to reach első. the pond, didn't he? Az elsőre. Köszönjük. Showed him our letter. But he's in a fever. You heard them. Oh, we'll deal with that somehow. Hey! Leave it be. Hey! Open up, you rabble! Az. Messengers from Ratai! Your captain can confirm it! Do you hear? Again? Those damned fools won't give us any peace. Come on, fellas! Be reasonable! We're envoys of the Lord of Lipa! About time. Just you wait till Lord von Berghoff hears how you treat a noble. You! Come with me to the courtyard.
Chamberlain says we ain't gonna waste bread on you for nothing. We've got a job for you. What about me? I want to talk to the captain right now. You want to talk to God, fella. You're getting the gallows for poaching. You can't hang a nobleman. Jesus, wait! Hear that? That bell's tolling for you, mate. 12 more Fölakasztják orvadászatért. and the priest will come for you. Hans! But you can't! Hans, don't worry, I'll fix it! Move it! I'm a nobleman! You hear me? I'm a noble! I'm Sir Hans Capon of Bergstein. Nem jó hír neki. So, if you want to get out of here, you'll have to make amends and work off your debt. For a start, you can carry all the charcoal from this wagon up to the store. Wait, though. What's going to happen with Capon? With that madman? He was poaching, so he'll swing. Ő egy nemes. He really is a noble. Ain't you a bit old for fairy tales, son? Once the bell tolls for the 12th time, it won't matter a damn who he used to be anyway. If you want to do something for him, pray. And best pretend you don't know him. Your Captain Thomas can testify that we're envoys from Rattay. It's the truth, I swear. Don't you say a word about our captain. We don't know if the poor fellow will live to see morning. They moved him during the night to the chapel at the very top of the Maiden. It seems only God can help him now. Can I go there? I really have to talk with Captain Thomas. Don't fucking annoy me, fella. You got off lightly so far, believe me. What? You won't even let me pray in the chapel. We will not. You're not allowed inside at all. And don't let me catch you snooping around there. Mi lesz a dolgaimmal? What about my things? You took everything away from me. That's what happens to people in jail. When we set you free, you'll get your stuff back. Ja, In the visszakapom, ha worst case, we might ledolgoztam. keep something to cover the damages you caused at the wedding. Got it? Got it. Mi lesz, ha What happens végeztem? when I'm done with this? What do you reckon? You'll get another job. And when there's no more work for you, you can bugger off wherever you like. That's all. Aye? What'd you expect? The axe? Lord von Bergov is strict, but he ain't... Ja. Megyek dolgozni. Good lad. The store's up by the gate. Or Sinner the blacksmith is idling around somewhere. Or go down to the outer bailey where they're building the scaffold. And no wandering around where you're not... Yeah. Nem menjünk a kastélyba, de nem mentünk, jó? El kell vinni a szenet. De. Úgy van. Itt Tomászhoz. A tére kell menni. Hát mire főviszem a szenet, megőszülünk. It's a lot better here in Trotsky. Let's hope the bride doesn't hear you. Why wouldn't they when it's through? Akkor a falakat építettek régen, basszus, mire fölépítette valaki. Well, it'll be even worse. Look, there's a rabble running rampant over the countryside. I heard you're in need of money, friend. Aye, true enough. I need to pay the time and give something back for my father's. Hogy hozzuk. Vesznek, még kettőt. So, have you got any ideas? Na mi van, te is csináltál valamit? Good food and drink. Lots of guests. Itt kapok Ice Bolt. Iceboard? Az jégbor. Magyarul.
Hogy jött ide a jégból. Felhozott helyette a másikat is? Ottawa. Elitét. Űrmérték. Ja! Uncia! Ince! Jó, oké. Jó, így már értem. Így már mindent értek. Jó, hát én angolul olvastam, hát na. Na, futcsó. Azért ezért börtönbe vágni, mert ezért bunyóztunk. Lagzin. Hihetetlen. Ez mi miattunk óta jó kardja, meg minden. Na, még egy pici. That's that. Beszéljünk a kováccsal. Várj, most megint kapjuk egy rakat pontot. Hogy az akasztófa körül, vagy a kováccsal beszélünk. A kováccsal beszélünk. I finished hauling the sacks. What now? How should I know? Nem They szabadott, told me úgy to látszik. think up some job for you, so you wouldn't be idle. So if you... I'd say there's plenty of work to do around here. Aye, but I've only got work in the forge, and that... Én meg I'm a kovács vagyok. blacksmith too, even if I don't look the part right now. Oh, really? Aye. My pa was a blacksmith, a respected one. Then you might actually be some use to me. At least I wouldn't have to work my fingers. I'll tell you what, go to the forge. So fire it up and make some horseshoes for Kabat. He's our groom, and there's only one nag stabled here now that is lordship. All right. How many legs? Hány lába van egy lónak? Egyszer falunkban született egy háromlábú csikó. 4. Smart lad. We've got, but Kabat's already got 1. You'll find everything you need in the All right, but I was told not... And now I'm telling you, and when it's done, bring it to me to check. Ja. Csináljunk patkót. Szóval az F-nél van a... Jó. Acél, fém hulladék. Rögzítőanyag, páncélkész, mindent elrakunk. Jó, és akkor kezdjünk kovácsolni. Várjál, és felvettünk egy receptet, lehet nem ezt a fajtát kell csinálni. Gazdapatkó. De ezt kell csináljuk, jó. Akkor csináljunk egy patkót. Legalább fejlődik kicsit a képességünk. Hogy? Ez már jó meleg lesz. That miserable blacksmith. Where is he now? Ez a... Patkókovácsolás munkosan. Like always, he loiters around here all day, and when you need him,
he vanishes like the wind. It's completely cold. Teljes hideg. Akkor vissza. Na erre mondtuk hideg. Akkor fog meg kézzel. Like always, he loiters around here all day, and when you need him, he vanishes like the wind. That miserable blacksmith, where is he now? Nem tudom, miért csak ilyen félfüttyenéseket csinálom. Sorba ütöm. I'm halfway there. Félig kész, akkor forgassuk meg. Damn wretch. Kicsit visszahevítjük. Hey. That miserable blacksmith, where is he now? Merciful God, your only begotten Son took upon himself our wrongdoings and showed his power of enduring pain and fortitude. Look down upon our Captain Thomas for the Father's love. Crucifix, where's that blacksmith? Crucifix, azt mondta valaki áttérve. Just a bit more and I'll be done. Még egy kicsit. Like Yes. always, he loiters around here all day, and when you need him, he vanishes like the wind. Na. Megcsináltuk a parkot. That miserable blacksmith, where is he now? Jaj, de szép lett. Kapta egy sikeres patkót. Jó. Megcsináltuk. Kellettek volna rá lyukak is, nem? De mindegy. About that horseshoe. Well? Yeah. Well, what are you standing around here for? No. You told me to... You're a smart one, eh? He's our groom. Most likely he'll be just between the two of us. He's a... Jó. Vidd el a G-hez. Kabadhoz. Ez a neve egy kabad. Megkoztam a patkót. I brought you those horseshoes. I mean, horseshoe. That took long enough. I've only got... And you know who gets in the shit? You? Exactly. Mistakes are punished. Or I'd have to go back to what I was doing before. Jó. Kapok Do I get jutalmat? something for... Hey, I've no time for joke. Jó, I'll be megyek going is. then. So run along, and next time, put... Nagyon jó. Megcsináltuk. Irány az E betű, irány az akasztófa. Úgy vagyok. A külső udvarból kell lemennie. Most építik az akasztófát a havernak. Kicsit megfúrjuk. Hát ha elszakad. Összedől. Jó munkát! Mondtad már kész van. Mit nézel? Beszéljünk ott a asszonnyal. Jobb a lányjal se kell beszélni. Veled? Veled sem. Van itt tűzifad a dögivel.
Oda nem mehetek. Jó, jó. Jó, jó, eljöttem. Kerestek munkát az akasztófok körül. Hát de nem tudok senkivel beszélni. Az mi az ott? Az egy csizma. Találtam egy magas csizmát. A trágyadombon. Jó. Na, majd tőle. Azaz. Lord be with you. What do you need? Kell I was told segítség? to come and ask you for a job. Nice timing. Do you know anything about carpentry? Inkább kovács vagyok mindjárt. Blacksmithing is more my field. Ah, I got the job of fixing up this here scaffold. But the whole thing is there's one broadaxe in the shed, but it's as blunt as a file. Jó. I could help you with... You could. Well, that'd be great. Sure thing. Van a fészerbe egy bolt, amit meg kell érezni. Jó, akkor nem itt. Jó. Megvan benne 2 pénz, azt is elrakjuk. Ó, vissza kell menjek Kovács izéhoz? Nem, ott egy élező. Gondoltam, hogy lesz a közelben. Sharp as a razor. The first bell. Another 11 to go. Meg volt az első harangszó. 11 harangszó múlva felakasztják az ember. Itt a Here it fejszak. is. Hope it's good. Sharp as a skinning knife. Without your help, the scaffold could well... And then the execution would be postponed. I doubt it. We're not going to make a show out. Understandable. Anyway, thanks. I can't afford to fuck things. Isn't he always? Yeah, but even more today. Anna the laundress said he's got bellyache. Fájos. Everyone is avoiding. Aha. Jó. I'll be Megyek. going. Aye. Farewell. Amúgy meg játékos. Valami szintet léptem. Csak valami mást érzett. Na mindegy. Akkor menjek egy Tomászhoz. De oda kéne följussak, de meg állítólag nem mehetek. Még megpróbálunk. Hol van az őr, aki munkára fogott minket? Csináltam minden feladatot. You weren't in church on Sunday. Te vagy ez? Nem. Wasn't feeling well. Not feeling well, eh? Mind your own business. Didn't you? No, of course not. Hello, ledolgoztam a dolgokat. Aha, ide nem mehetek be. Úgy tudnék. Emmy's wedding like. I saw him, but I didn't speak with him. Did he seem Ez sem az az őr, ha láttam rajta. I'm sorry. Ha mindegy, bemegyünk, az kész. Valami lesz. Birtokháborítás. Hát bakke. Itt is. Jó. Jó. Hagyjál. Hagyjál. And most importantly, Hagyjál. doesn't drink. You know, Saint.
I surrender! Felt like doing a bit of robbery, did you? For now. Nincs elég pénzem. I can't pay. In that case, the... Hát bazzeg. Állapodjunk már megint. What are you talking... Look, we're both men, aren't we? Where are you going with this? It's like this. Yesterday, I met this pretty girl. Megpróbál meggyőzni. She makes yarn. And you know what they say about girls who work with spinning wheels? No. What? They're really good in bed. That's a good one. Well, this yarn spinner, she was very afraid her mother would find out we planned on meeting. So she gives me these complicated directions on where to meet her. At high noon, I stood at the shadow of the tallest linden tree, and step by step, then all of a sudden, I look around and realise I have no idea. That girl made a right fool of me. Haha, that's what you... Oh, I've had enough. All right then. Sikerült meggyőzzem. De akkor kivel beszéljek, fiúk? Sem az azért. El kell jutnom a kapitányhoz. Must you interrupt me at my prayers? If it's... Sorry to bother you, but I heard... You know Thomas? Well, That's that's a also really dirty, long story, but I heard what happened to him, and I need to talk to him. Talk? What do you expect to hear from him? But it's all the same. Thomas is lying in a fever upstairs in the Maiden. Them bastards cut him up good. The poor fella. What exactly is wrong with Thomas? He was badly wounded in a fight. It looked for a while like he wouldn't live to see the dawn. Only a few days ago he caught a fever and the Sawbones is away with Lord von Burgo. And the Maiden Tower? You in Trotsky for the first time, eh? We call the second one the Crone. There's some legend about it, but to tell... I'll be going. Thanks. If you're after some leftovers, the kitchen's up top. I don't think there's much there, though. And not... Ott fönn van az a torony, de oda nem mehetek. A másik út lehet oda vajon? Innen kell menni, az biztos. Ja, arra fele nézek, itt kell fölvenni. Megverjük azt az őrt, amíg elfelé megy. Átlopakodunk, nem tudok jobban. The second toll for Hans. Itt lehet bejönni alul, gondolom. Huh? Strange. Ellopakodtunk mögötte, nagyon profi voltak.
Nem hiszem, hogy ide kell följöjjek. Amúgy? De most elbasztam. Vagy, ott fönn. Azt mondták a legmagasabb torony. Tényleg magad. Közvetlenül léptem. Túlélésből, csak terveket nem kaptunk hozzá. Jó. Nem. Beszélnem kell Thomasszal. If you want to pray, go somewhere else. The chapel is Aj, closed. kislány, nem azért jöttem. You're a priest, which I presume you. No, I'm not. Nem vagyok pap. My name is Henry. Hogy lennék már pap? Thomas's sister. What is it you want, Henry? I need to talk to your brother. No chance of that. Unless he returns soon. Segíthetek valahogy? Help somehow? The only one who can help now is the priest. And I don't want to sound gloomy, but all he can do is pray too. Just the same as me. Vagyok, nem orvos, de megmentjük. He's with Lord von Berghoff. He was only meant to be gone for a while. Anyway, nem vagyok orvos, de I'm megpróbáltam not a segíteni. physician, but I could try and brew that concoction. If I knew that, not even our surgeon knows. He does everything according to his books. And where is this book? How should I know? I'll have a look there. But no one is at... I'll figure it out. Why do you want... Mert Thomas meg tudja Unless menteni Thomas kapon, recovers azért and akarok segíteni. testifies that me and my friend are messengers from Ratai. You mean that poacher who... He's a noble. Sir Hans Capon of Perkstein. The main thing is... Yes. I'll get going then. Go. Jó, megmentjük. And thank you. It's all right. You'll be fine. Ezeket kéne rakni zsebre. Don't worry. Most ez tök jó, csak nekem el kéne menjek hol. A túlsó végében az egész háznak. Tök örülök, hogy ide fel tudtam lopakodni. Innen le is kéne jussak. Ugorjunk. Mondom, az őr az ugyanott áll. Csaján nincs ott. Miért nem veszed észre? De ne fönn dobd el a követ, mert végén följön. Majd beszarok. Halló? Ott egy kő. Nem akarod megnézni? Ez lovagolsz. The third toll. I better get moving. Meg volt a harmadik csengettyű is.
Itt már elméletileg jó vagyok. Jó? Oda kéne eljussak. Oda. Azt gondolom, föntről, ott állnak őrök. Nem tudok menteni, az a bajom. Na várja, megoldjuk. Van egy ilyen trükk. Kilépünk, azt visszalépünk. Az is mentés. Nincs mentőpálinkánk. Semmi nincsen. Azért ez így, hogy egy mentés nélkül csináld végig. Elkapnak, az végig van. Na. Christ Jesus, who laid down his life for our sins, I beg you... Még kétszer fogom játszani a muszáj. Stuff your face quickly and get back to work. Vajon, ha itt bemegyek? Ja, hogy ez itt semmi. Ez itt a mosókonyha. Itt. Ja, itt sincs gond. Itt beszéltünk az őrre. Itt erre van? I suppose you're waiting here for... Damn right. Like, I know they're preparing a banquet for his nibs, but they could have left one cook here, or at least a bit of gruel for... Szívesen osztozom vele. Hey, I need some decent... Van valami jobb ötletem. Oh. I can try and find... Haven't you got... Not really. Go and look then. I'd go myself, but if so... I'll figure it out. I'll be going... Go. And if... Nem van egy fürdő. Ott lehet, hogy van valami neki, amit elhoznánk, gondolom, akkor félre menne. Ez szappan. Megnyitjuk az ajtót. Egy kalács, túrós kalács, diós kalács. Kötte. Big Finger főzet. Mind lopni kell, az a bajom, hogy mindent elszednek tőlem. Szeretném, ha rajta kapnának. Birkahús. Zárfeltörni nem tudok. Egy kóbász. Annak biztos örül. Szapad nem érdekes. Egy egész. Mindig ilyesmi? Én neked adom ezt is. Meg ezt is, meg ezt is, meg ezt is. Ennyit kell neki. Ja, hogy egy kell neki. Akkor neki adjuk a kóbászt. Thanks. You're welcome. Ha? Ott félrenéz. Mit lopózunk továbbiakban? Ezek a hegyben van már az épület. Itt lesz fenn a szoba. És itt. Reméljük nincs itt senki.
Segítségre van szükségem. Who doesn't? I still have to clean out all the fireplaces in the Crown. Do you know how many there are? Ő a kandalló takarító kis csaj. I don't know or care. I have to find medicine. Thomas. I brought water to him. Well, you look like you know your way around here. What? Miért tenném? Mindketten tolvajok vagyunk. Legyen az. Because we're birds of a feather. How do you mean? Well, let's just say we both go where we shouldn't be going and take things that don't belong to us. Oh, really? You must be mixing me up with someone. Nem úgy nézek ki, mint aki sokat tud. And you don't look like... Why, do you think? Because otherwise... What? And now get out of my way. Jó, de legalább nem köbbe. Jó, itt aztán lehetne lopkodni, de nekem nem az a lényeg. Könyvet keresünk, azaz. Hol vannak a könyvek? Könyvek. Ráscsillapított. Jó, ez jó hosszú. Jó, szerezzünk láscsillapítót. Csak tudok. Emésztésjavító. Főzet. Megmentő pálinka. Lullaby. Kamilla főzet. Lázerősítő. Szerintem ez akar lenni a láscsillapító, de mindegy. 3 morék lázfű, 2 morék gyömbér és egy morék bodzalevél. Aha. Jó. Honnan szedünk ilyet? Erős fájdalomcsillapító főzet. Kösz. Mert amúgy itt van egy kötés. Ennyi. Salétrom van, bádogkorsó. Amúgy itt simán lopkodhatnék. Ezt a kejhet elviszünk, és sokat érhet. Csokkolom, szomszédba. Ez egy zárt feltörés, lehetne annyi mindent ott hagyok valószínű, de hát honnan lenne nekem itt az zárt feltörő készletem? Van nekem egy élelmiszer, erős fájdalomcsillapító főzet. Gondolom nem ez kell. Hú. Hát itt nincs semmi olyan bodzavirág, meg izé. Állított valami. Ja, van még följebb, fölnézzük. Max, lebukunk. What are you doing here? You aren't allowed here! Do you want me to go for the guards? Apologize and pay up. Nem vagyok itt. Come on then, what are you waiting for? Nem tudja, hol vagyok. What are you doing here? You aren't allowed here! Do you want me to go for the guards? Apologize and pay up, right? You have no business here. Wait, we can come to some agreement, can't we? That was just a joke. Isn't it funny? We'll see who has the last.
Look, I just... I've had enough. I'm calling the god on you and he'll sort. Christ! Help! Help me! Amazing. Ez így nem sikerült. Mondjuk, hogy én mitől sérültem, azt nem tudom. Out of the way! Á, jönnek a páncélosok meg minden. Bukta. I'm on the way! Itt vannak kint. Jó, elbújtunk. I'll be right there. Keresnek, mint az állat. Mindenhol rongálnak. The bell's ringing for hands the 5th time. Ötödszörre szól a harang. So where is it? Á, nem jó. Ez ott lehetett az utcsó mentése. Nem volt jó. De föl nem szabad menni. Christ Jesus, he laid down his life for us. Supposed to be helping out. Ja, akkor itt alapból elviszük a kóbászt. Viszik az őrnek. Igen. I can see... Hey! Well, you might... Adjuk neki oda. Thanks. You're welcome. És akkor elmegy enni. Na, elmegy enni. Nem vagyok ott. Hello, az az őr, az mit csinálod? Arról nem volt, hogy ott jön volna egy őr. Hogy került oda? De hogy tök mindegy, mert nekem kéne ilyen bodzavirág, meg... Vászon, Uber, Newber, ilyenek vannak. Itt a... szarjuk. Lady Jitka karalábéja. Uber, finomból, nekem még nem akarok lakodni. Se leszek gazdag, de... Itt sincs senki? Lapakodás perk van, nagyon jó. Ruhák vannak, gyertya, tinta. Egy könyv, szerrak, Szent Fencerről. Itt sincs semmi. Van egy láda itt a fényben. Tudja, hogy volna benne valami jót, de hát egy nehéz föltörni, nekem még egy könnyű se sikerült.
Gyenge lion, parfüm, sáfrányból elrakjuk. Már itt találtuk eldugva. Egészítő 11. Itt fenn nincs semmi. Lopakodás. Bushman. 50% kevesebbet zajt csapsz, amikor bozótosban mozogsz. Könnyebben menekülök. Minél koszosabb vagy, annál jobban elbújok. De viszont kiszagolnak. Hát, bozót mozgás jó lesz. Ja. Mit lesz a csaj? The fourth bell. I need... Igen, segítség kell. Keresek valamit. Apart from the fact that Well, we're in the surge. I suppose. I'm not stupid. You've no business here. Oh, yeah. Well, for instance, I could... Don't forget, I might be slaving here today, but and you'll still be here. So it'll... And you too. That's... No. And now get out of my... Hát ez sem sikerült. Ezt megint elrakjuk. Ott van a könyv. Az megvan. Ideig szép és jó. Tudnék alkimiázni, csak kellenek hozzá tudtok. Itt meg van egy erős fájdalomcsillapító képzet, de ez még nem jó. Fönn a nő van. Nem megyek följebbe. Lebukunk. Már valaki gyógynövényeket a vár. Itt vagyok. Mi van vele? Takács panka. Mi a baj? What's the matter, good wife? Because of that damn blacksmith. The lock on my spice chest is stuck. How am I to bake gingerbread? Miben segíthetek? How do you think? He always... And then he promises to change... 3 éve próbálja kinyitni az árat? Can I help you some? No, unless you can pick a lock. And decent... I know how to do it, but first... All right, I'll wait here. Anything goes missing. Kellenek hozzá szerszámok. Kéne lenni az árfeltörő valahonnan, de hogy honnan? Tudod, hogy fönn vannak a bezárt ládájában a tudtok, csak kéne jönni az árfeltörő tudsz. És valahogy össze kéne hozni. Lehet abban van, ahol a csaj keresgél, csak meg... Igen! Nekem is van egy olyan sejtés, hogy tuti oda rakja a játék, csak... Thank her, the cook. Jesus Christ. God. She's not able... Again? Adjatok egy lakatpiszkát és segítek neki. She told me you always open it with some... Jesus, why do you even... I'm supposed... What of it? I already let you into the forge Na, anyway. ennyi, adjál There's egyet. this small red pot on a shelf there with some... I'd rather not ask where you learned. Although you Most just jöttünk got out of emberiből. jail though, eh? Just don't get up to any funny... Sure. De van egy piros láda. Szerintem nem? Vagy egy piros valami.
Kovács műhelybe. De. Szén is van. Egy darabot kaptunk? Én aztán amilyen profi vagyok. Nálam vannak a szerszámok annyi. It's in the castle cellars. Follow me. Yeah, but I'm not allowed there. Never mind that. You go. Ja. What a day. I burnt the roux in the morning, and then Az öregasszonynak lehet nála is vannak fűszerek. I don't know what that gamekeeper's up to again. Actually, I do know, and it ain't nothing good. And now this. 3 years that lock is broken, and 3 years that good-for-nothing has been promising to fix it. But no. After all, I'm just a stupid cook. Persze most elmegy onnan az őr. Always nagging and won't leave anyone in peace. But if I didn't nag, there'd be Hogy nothing aztán done hogy in töröm this fel egyszer számmal, azt még nem You tudom. have to kick people's Kell asses csináljak egy here to mentést. even get them out of bed in the morning. The lazy bones. Fui! Jaj, de sokan vagytok. It happens. Just watch where you're going next time. Na jó, hogy nem mondtam tovább, ezt kell főtörni. Here it is, that damn chest. 3 years I've been telling it. Meg nem lehet máshogy menteni. Mentő pálinka. Úgyhogy mentünk egyen. Jaj, mi az a nagy fény mögöttem? Manuális mentés. Kis trükkel, de megoldom. Úgy kéne, hogy föltöröm az öregasszonynak a Here ládát. it is, that damn chest. 3 years I've been telling him. God's truth. Ó, sikerült. Itt van minden is. Nem is tudom, mi kellett. Nem merem ellopni. De majd... Thank you kindly, young man. If you want to get a bite to eat, stop by the kitchen. Itt az óra előtt nem lopjuk el. Jó, itt a lényeg az, hogy megkaptam a cuccost. Megint nagyon harangoznak. Most akkor vissza kéne oda lopózni, föltörni ott fönn a zárat ügyesen. Akkor szerintem ott benne lehetnek. Nem könnyítette meg a játék az életünket. Profi vagyok, hogy sikerült végre kinyissak egy zárat. Akkor 3-ból nem sikerült egyet. Elméletek nagyon könnyű. Aha. Bodza level, minden van benne. Jó. A tárgy, minden tárgy átadás. Tolvajlás 6-os szint, és még perket is kaptam. Pürgő, amíg zsebtolvaj minijáték időgyűjtő fázisában időt nyersz, 10% gyorsabb. Szinte néma vagy, amikor lakatpálcát használsz, és ha véletlenül eltörik, a hang 75%-kal halkabb. Hát én emberektől nem nagyon lopok, úgyhogy maradjunk a néma hegedűsnél.
Na és akkor keressük meg a nem emésztésjavító főzet. Ez lent kéne az öregnek, az biztos vagyok, a bírának. Mert annak van valami hasávosztom. Lázerősítő. Na, kell 3 marék lázfű, 2 marék gyömbér és egy marék bodzalevél. Adjuk hozzá a lázvirágot és forraljuk 2 fordulatig. Daráljuk le a bodzaleveleket és adjuk az üsthöz. Adjuk hozzá gyömbért. Végül desztilláljuk. Uha. Igen. Na, akkor még egyszer olvassuk. Akkor már azt a másikat is megpróbálhatod feltörni, ami az mellett valamit színában találtál. Igaz, igaz. Az olyan nagyon kirívó helyen van, itt rávilágít a fény a sötétbe, olyan, mint hogyha valami értékes lenne benne, úgyhogy megnézzük. Na, akkor lázvirág, forraljuk 2-t. Majd leturmixoljuk a bodzát, adjuk az üsthöz, és a végén a gyömbért. Jó? Ez a feather fuel lesz az izé. Várj, és milyen folyadék alappal van? Vagy kezdett fogadni. Igen, amúgy. Lesz borra. Jó, bor. 3 marék lázfű, 2 marék gyömbér. Hát, ezek a izék, ezek nagyon durvák. Ezt van rakva. Bor. Van 6000 főzet, pedig még csak alig találtam párat. 3 maréka. 1. 2. 3 marék. Ezt fordulni kell. 2 fordulatig. The 6th bell. Half the time Időfele lejárt. Nagyon jó. Szerintem amúgy az cselekményekhez van kötve, nem időhöz. Még egy fordulat. Visszahúzzuk. Kell hozzá gyömbér, ugye? 2 marék gyömbér, amit le kell... Nem. Daráljuk le a bodzaleveleket. 2 marék gyömbér és 1 marék bodzalevél. Akkor 1 adag bodzalevelet le kell darálni. Valaki mocorog. Remélem, hogy ide jön. Hozzáadjuk. Akkor el kell nyomni. 2 marék gyömbér. Csak hozzá és végül desztillálni, jó? Jó. Hogy kell desztillálni? Nem tudom mi. Ezzel kéne, nem? Destill. Ezt még nem tudom, még mindig. Fiolába ki tudom tölteni. Várja, T. Igen. Receptkönyv. Fejezd be a főzet lepárlásra. Bájtali előkészítés lepárló segítség. De hogy rakom át? Igen. Megvan.
Bájta befejezve vedd el az üveget, majd válasz ki 3 befejezés mód egyikét. A receptben mindig le van írva, hogy milyen módon kell befejezni a bájtát. Lepárlás, porgyűjtés. Nekem a bájtal lepárlása kell. Öntsem ki egy fiolába és onnan a desztillálóba? Fever tonikum. De nekem nem ez kell. Ennyi. Azt mondja, ez jó. Hát jó. Játék mentve. Na, ez zsír. Na nézzük, mit tudunk összelopkodni még. És akkor... Aha, ezt az ajtót csukta be valaki. Hogy máshol lesznek az őrök. Arra volt az a láda? Jújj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 j
Itt se voltam. Milyen jó, hogy én ilyen lopakodós vagyok. Profi. Nehéz. Hagyjad már, ezt az életben nem nyitom ki. Erre bassza, nem. Ezt hagyjuk. Bocskenszej. Egy föltörőm van, ha majd találunk könnyű ládát föltörünk. 7. harang. Jó, sietnem kéne amúgy egy kicsit. Tehát mégis időre megy. Azt írnunk, bácsi. Gondolom, egy könnyűt kiket. Gondolom, ez könnyebb lesz, hogyha fejlődök. Aren't you supposed to be helping out? Ne kapja meg a lopot, ami van nála. Ez ugyanott van. Ability 12 plusz perpont. Lopakodás 10 plusz perpont. Eh? Huh. Strange. Mondjuk ez profizmus, hogy így nem vesz észre. Akkor nézzük is már meg, mit kaptunk perpontot. Egelítőre. Az esés okozta sebzés az nem érdekel. Jó, ügyes kezek. 20 fontom, amikor lopogatsz, a mozgásod 15%-kal gyorsabb. Úszó fantom. Jó hangzik. És itt a lopakodásra kaptam. Az emberek hamarabb elfelejtik az általad elkövetett bűnöket, az is csökkenti ennek esélyt, hogy az őrök meg akarnak motozni téged. 35 pontot fog szerezni. Mi? Jó, ez kicsit értelmetlen. Kevesebb zajcsapok, mikor beossanak egy házba, és az ajtónyitás fele olyan hangos.
Ez tetszik. Ja, intro. Már megijedtem, kidobott a játék. Did you get it? Yeah. It will have to be diluted. Miért kell higítani? Add neki úgy, hogy van. His fever is getting worse. Higítani kell. If this doesn't work, Megborított a té. I don't think he'll last long. Megjött a 8., a 9., meg a 10. 11, 12. Jó, hát ez már 13. És kihúzza a rangot. Az automata, mert senki nincs a toronyban. Nem végzik ki. Jó, mondjuk nem volt szimpi. These days we have all sorts of vagabonds, drifters, outlaws and bandits roaming the country. And we have one of those vermin here today. A fella called Hans, who is clearly not right in the head. A dangerous madman, a brawler, and a thug. And worst of all, a poacher! Milyen sisakja van annak, mint most tudom. Pont oda fogunk érni, mi? And so, for the damages he caused to our dear Lord Otto von Berghoff, he is sentenced to be hanged by the neck until dead! You can't execute this man. He's a noble. Captain Thomas here will testify that we're messengers from Rattay. What is this nonsense, for Christ's sake? It's true. I am Sir Hans Capon of Perkstein. Deal with it, for God's sake! But, sir, the captain! Captain Thomas has a fever. He's clearly delirious. Seize them immediately. You can't do this! I'm a nobleman, do you hear? A noble! Get your hands off me! You can't do this! Na? Izgalom a tetőfogára ág. Kijött meg. Az öreg Goodwin. Kész. My lord? Nem, ez a Otto volt Bergenstein. What the hell is going on? It was just a... It's a hanging. You can't hang him. Csak egy apasztás. He's a noble.
That's for me to judge. Take him down! Ő az helyi parancsnok. And for Christ's sake, király. help me! Akinek valami nincs rendben. Hát nyertünk még egy napot, úgy érzem. Meg ruhát is kaptunk. You may enter. His lordship is expecting you. Ő lordsága várja. So, you're messengers from Rattay, huh? Az elején ide akartunk eljutni. Kicsit I bonyodalmasabb was volt. wondering when someone would turn up. All right then. Let's hear it. My respects, Sir Otto. I am Megmentettük Sir Hans Capon of achievement. Perkstein, and this is Henry of Skalitz, my escort. Welcome to Trusky, gentlemen. I'd greet you standing up as befits, but I'm glad I can even sit at the moment. I heard you were ambushed by outlaws. You heard right. Those bastards did a job on me. And I got out luckier than most. Almost all the others were killed, including my page and my surgeon. So there is no one here to heal me, and I will have to inform poor Albert's father that his son died in my service. I hope your health will soon be restored, sir. We shall see. But now, you tell me what happened here in Herrgottsnamen. Why did my chamberlain try to hang you, Lord Capon? In truth, the welcome we got from your Master Chamberlain was somewhat... how shall I put it? Semmi más nem tett volna. A kamarás egy Sir, bolond. we came to your castle in a state of desperation. Your chamberlain had the guards empty excrement on my lord's head and beat him without hearing us out. You were still at the castle then, and if he'd let us see you, maybe you wouldn't have left and wouldn't have been ambushed. Így van. And if that wasn't enough, when he had Sir Hans arrested, he refused to believe who he was, even though not only I told him, but your Captain Thomas too. I must say you have courage, youngster. But I expect I would also be in such a foul mood if the same had happened to me. Sir, best be quiet, Ulrich. We will talk about that another time. And I apologize to you for that unpleasantness. At least it ended better than it might. Anyway, let us leave this misunderstanding aside and get to the point. As far as I'm aware, Rattay showed no interest in negotiations before, either with me or with the League of Lords. True. Our houses have thus far stood on opposite sides. I should say so. Attacking Brno and Jihlava together with that renegade Sokol of Lemberg hardly inspired our sympathy. Mindannyiunknak megvan a maga We can all bűntudata. point the finger. Your League of Lords, on the other hand, abducted the king. Although I don't doubt your reasons, just as Sir Hanush did. We certainly had. The main one being that your Wenzel is an irresponsible drunkard and idler who is hurting the Empire by his inactivity. But let us leave that aside. Tell me, what does Sir Hanush have on his mind? I'm all ears. Unfortunately, during the ambush, we lost the letter we were carrying, so you'll have to make do with my word of mouth. All right. Go ahead and speak.
In brief, Sir Hanush, Sir Radzig, and other lords take the view that the situation has got out of control. And that's of no benefit to anyone in Bohemia, neither Wenceslas's supporters or the League of Lords. King Sigismund's actions will not lead to instilling greater order than under King Wenceslas. Quite the contrary. Let us say that maybe. What arises from it? Sir Hanush and the other lords on our side are interested in knowing what the stance of the League of Lords is at this moment, and whether they haven't perhaps reevaluated some things. In other words, whether I might betray Sigismund. Hát ja, ezt akarjuk tudni, hogy csatlakozzál hozzánk. Én I csöndben wouldn't be maradok. so bold as to suggest that, sir. We are merely interested in whether you would sit down at the negotiating table with us. It's necessary to discuss the future of the kingdom, whether it's to be a common one or not. The future is still a long way off for me, Lord Capon. Nonetheless, Sir Hanush and Sir Radzig are right. There is disorder and anarchy in the land. Bandits riding roughshod all over. As we all know, we've had plenty of experience of that at home too, sir. Only a short time ago we had to deal with a similar band. Then you will surely understand that before I begin debating who would be the better king, I must sweep my own doorstep. Only I'm damned if I know how to do that, since those bastards have wiped out half of my garrison, including my captain. If I may be so bold, sir, you're not the only one. We also have a score to settle with them. So Henry and I will gladly help you. Is that so? Now that is what I call the words of a knight, Sir Hans. Right now, we've got a common enemy. So we have common interests, too. So then, sir, may we be of assistance to you? Indeed, you may. Perhaps in the end we may really find some common ground. I need to muster sufficient reserves to deal with those outlaws once and for all. I'm summoning my vassals here to Trotsky. And since I don't have many men left to send as messengers, I will gladly accept your help. Just say the word, sir. Where should we go? You'll go to Nebakov, a small castle, or rather a fortress among the cliffs. The yeoman there, Jaromir Nebak, is an old hardhat and may not be very willing to fulfill his obligations. It would be useful if an eloquent noble like yourself visited him to explain him clearly why I need his whole garrison. Jó. What should we do if he's unwilling to heed what we say? His house has always been loyal to mine. And it has always been more than worth their while. I do not expect any great obstacles. But he will take his time over being persuaded and then concur. As he always has done. I'll get to him somehow. I expect nothing. Yeah. We'll take care of it. Count on us. All right. We'll head out as soon as possible. Very well. The Chamberlain will show you where you can put your heads down. And he will supply you with horses. And once we have resolved this little digression, we shall talk about your own mission. Thank you, sir. May I ask something, Sir Otto? Oh. When you were ambushed, did you see those bandits? Would you recognize any of them? Henry, don't start with that again. Why do you ask? The thing is, when we were ambushed, I believe I saw among them one of the men we ran up against at home. Oh. What did he look like? Do you know his name? He's called István Toth. Oh. A Hungarian noble. István Toth. Magyar nem. He wears black armor. A stocky fella, around 40. I've already told you that's nonsense. How would he be here? You only saw him from a distance, from behind. You're imagining it. And why does this Toth interest you, young man? He was the leader of a band that made trouble for us in Sasau. Interesting.
Thank you, sir. I understand. And now I shall entrust you to the care of Uri. Yeah. Go with God, gentlemen. Thank you for everything, sir. There will be time enough yet for social nicety. Sir Otto has generously agreed to accommodate Lord Capon in one of his chambers. And you, Henry, shall also be accommodated, as befits your station. There, you're equipped. Nevertheless, his lordship takes the view that and therefore he has kindly decided that you may... Elvihetem az egyik lovukat. Gentlemen, follow me. So, Sir Hans, allow me to... Hold on, Sir Ulrich. If you think everything is settled between us, and we're going to act like nothing happened, then you're mistaken. Sir? You were going to have me executed a short while ago. I expect a proper apology. Hát igen, fel akartad akasztani. Then please accept my apology once more, sir. But given the circumstances... Given the circumstance? What circumstances? Sir, poaching is a capital offence. And are you the king? That you can hand down death sentences? No, you are not. What's more, you had plenty of reasons to realise it wasn't a good idea. Sir, I could not have realised that. You couldn't have realised? Yes, you could, but then you wouldn't have been able to play the Lord and stage private executions. Sir, once more I apologise. And now, please allow me to show you to your quarters. I wouldn't dream of inconveniencing you. I'll find my quarters by myself. Henry, once you're done with that annoying fool, get your horse and we'll meet at the gate. Well, it seems Lord Capon will not be requiring my services anymore today. Don't be surprised. My lord doesn't take kindly to those who insist Ne lepődj meg, ki akarod végeztetni, majd utána meg I boldog lesz tőled, understand. nem? I expect no one does. In any case, we'd have it a lot easier, your lord and I, if his behavior weren't so redolent of a bandit. Nevertheless, welcome to Trusky, the finest and biggest castle you shall ever see. Rumor has it that the castle was built on the jaws of hell, and that we're sometimes plagued by demons here. But don't believe a word of it. It's just idle talk to excuse the servants' laziness and incompetence. It's demanding enough keeping everything here running smoothly without any of that. It requires a man of exceptional qualities and talents. By the way, this place is a maze for strangers. It's very easy to get lost. Nem olyan nagy az a kastély, úgyhogy nem tévedek el, nyugodjál meg. You silly doggy. The jail cells are down there. But I believe you are already fairly well acquainted with that part of the castle, aren't you? El lehetne rakni azt a sütyököt. I can understand you are overwhelmed by the magnificence around you. Oh. Csak olyan 50-szer annyit ér, mint az én lovam, de hát őt sem. Here it is. You'll find a bed inside, opposite the door, and a chest where we put your belongings. You'll find some new clothing there, a little gift from our gracious lord, to ensure you're not mistaken for a beggar again. Once you're settled in and properly dressed, stop by the stables. They're beyond the gate, down the path. Ask for Kabat. He was supposed to prepare a horse and tack for you, or tell him you'll keep your own if you insist. Then he'll give you proper tack at least, so you don't disgrace us. Thanks. I'm grateful. As you should be. So, you and I are finished, and I can finally attend to some proper work, so this castle doesn't fall on our heads. Jó, képen kéne vágni egy fejszél. Na. Aha. Ide átrakott mindent az első ládámból. Nagyon jó, ez az új otthon. Katonai kard. Kaptam ruhát.
ki lehet ide pakolni. Na nézzük, ötödünk fel. Jó, ez a nemesi cucc, nézzük a ruhákat. Úgyhogy ez. Gallér. Dolgacsukja nem kell. Kell egy gallánskabát. Ebben nemesebbnek tűnő. Imzetting. Az nem kell. Vadászat, vándor, ezért. Hey. Udvari csizma, nagyon jó. Meg ez, és akkor nagyon jó vagyok. Ez a nemesi felszerelés. Ide kapjuk a magas csizmát. Párnázott nadrágod. Nem jó ez? Rosszabb mint az enyém. Brigandin kesztyűt, randellás karvédőt, elszöfőkelni gambeszon övet, vándorerszényt. Fölveszük ezt, fölveszük ezt. Ez jobb, akkor azt vesszük. Fölveszük ezt, várjál, rövid láncpáncél, az is fölmegy. Vagy ez, a láncpáncél nem jobb. Nincsen fejre való páncélzatom. Nincsen sisakom. Bekapjuk ezt. Ezt. Egyes sapkát. Gallért. Nem kell. Fölveszük ide ezt a vagy mi ez? Könyökvédőt. Ennyi. Fölveszük a... Gyűrű mit ad? Karizmát adnak ezeket. A gyűrűt fölveszik, az jó. A szemüveget nem veszem föl. Egy fegyver. Úgy. Pajzs. Oda felrakjuk a íjat. Kéne berakni hozzá nyílvesszőt. Fákját is elhelyezzük. Van nálam valami, le kéne szállítsam a dolgokat. Már megromlanak. Van két megváltó pálinkánk, nagyon jó. Növeli az energiát. Ez meg gyógyít. Akkor azt berakjuk. Jaj. Oda, van kettő is. Nagyon jó. Szinteket nem léptem. Hát egy kombatba. Vannak itt ilyen dolgok. A blokkok 20% kevesebb állóképességek, a pajzsod és a fegyveret pedig 20% lassabban válik blokkolással. Minden esély ellenére, amikor túlerővel szemben harcolsz, plusz 2 bónusz kapsz az erő, ügyesség és hadviselés képességekre. Kitér, nem is tudok kitérni. Ha 10 másodpercig nem sprintelsz, vagy nem térsz ki harcban, 20 pontot kapsz a páncélodhoz. Én sziklaszilárd vagyok, gyerekek. Én nem szoktam kitérni, meg sprintelgetni harc közben. Kardok. Aha. Egykezes át, nem használtunk pajzsot, ez arra van, kardkészítő bölcs. Kevesebet sérül. Hát szerintem... Legyen a precíz csapás, jó? Ezeket mit neveljem?
Nagyon jó. Fegyvertel harc is növel. Polearm. Kiosztjuk itt a pontokat. Itt lehet verni nehéz fegyver az enemi pajzsát. Az se rossz. Ja, és az alkimiába is szintet léptem. Az általad főzött bájtalok 30%-nál drágában tudod eladni. Főzési közben az energiád lassan feltöltődik, és táplálékod nem csökken. Ó. Minden alkalom, amikor sikeresen főzöd egy bájtot, kapsz egy extra bájtot ugyanolyan minőségűvel. Ez nagyon jó. A főzési folyamat, hogy toleránsabb lesz a kisebb hibákkal szemben, még egy jó, nem legyen ez az extra bájta. Az nekem tetszik. Jó. Fölöltöztük, nincs lábam, védő, meg sarkantyúm, meg tőröm, meg ékszernyakláncom. Jó. Fürdeni tudok valahol? A mosókonyhával. Túl vagyok terhelve. Van nálam egy valak kaja, meg minden. Várj, ez most hogy van? Ez ott nálam? Nem, ez van az izében. Leltár. D. El kéne adni pár dolgot. Kirakjuk az acélt, a fémhulladékot, kardvédőt, rezet, rögzítőanyagot. Még túl vagyok terhelve, mind az állat. A parfüm. Rakat eladható tudtom. El kéne adjam a dolgokat. Fürdő tulajdonos, csókolom. Kereskedjünk, mit tudok neked eladni? Gyűrűmet, borokat, sört. Eladjuk a borokat, a pálinkát, snapszot, könyvet nem, anyagokat el tudnék neki adni, de a bőröket nem. Ó, meg ezt a kehelyt, nagyon jó. Akkor meg jöttem. Ugye, hogy nincs elég pénze, várja. I'm done. Ennyi pénze van? 27. Hát akkor mit adjunk el neki? Akkor azt nem adjuk el. I hope you'll be satisfied. Take care. Hát én nem tudok megfürdeni magamtól. It happens. Just watch where you're going next time. What would you like? Akkor fürdés meg. What'll it be? Szeretnék teljes körű kiszolgálást és némi kellemes társaságot. Great, but it'll cost. Alkodjuk le. Certainly. 27. How's this? That's more like it. 28. You certainly won't regret it. Kimostuk a ruhákat. I always get hungry after a fuck like that. I'll go and find something to eat. Mindig megijedek egy ilyen dugás után. Oké. Jó. Nem akartam. Véletlen vettem el a fegyvert, nyugodjál meg. Az nem köntőfeladat, nem volt szégyellés a kislány, igen. Ha szerezzünk egy lovat, próbáljunk kereskedni valakivel, eladni tőlem a dolgokat. Én a lovakért vagyok itt. Well, fuck me blind. Baszódjak Only meg, yesterday vakon azt you were mondja. delivering horseshoes, and today you have your own horse. I'm amazed. But you're fucking things up for me and making a mess. And I don't want to get a whipping. I've got the tack ready, but I've been ordered to show you our herring first. You can take him,
they said. So kindly take a look at him in the stable here. Oh well. Nézzem meg a lovat. Ő hering. Hát figyelj, jobb a staminája. Bírni ugyanannyit bír, gyorsabb, bátrabb, és 10-szer annyit ér. Elvisszük heringet. Szép barna pacit. Pebbles, itt hagyjuk neki. Nem lehetne, hogy amúgy ezt vigyük el? Még jobb. De nem, elvisszük. I took a look at And? Elviszem a lovat. Good. He ain't the fastest, but he'll work his little heart out. An honest stock, too. From the Samine stud, I've heard that wind is blowing. So I heard. Well, let's not forget about your horse. He's there in the... Tudok lovagolni, ne aggódj. Na, de nem mondom. Basics, but I wouldn't... És tanács. The first thing is, pet him now and again when you're in the saddle. Actually, best do that as soon as once you're mounted, don't drive. He won't trot too good and he won't move too fast neither. And horses ain't stupid, mind. If you leave him standing around, he'll trough where he can drink or maybe some pasture. So don't be surprised. All right. And of course, the horse needs good Szintet kit. léptünk, No more vagy than yourself. átjavítottunk a lovagláson. Saddle, bridle, horseshoe. I've prepared some decent tack for you, so I don't get my arse. Mistakes don't go on. You can tack him up yourself. Sure. Kaptunk új nyerget, meg See you minden. later, my friend. Jó. Jó lett az új lovam. Ló. Most hol van, amit én kaptam? Na, kapom, hol van fegyver, páncél, egyéb. Hova rakta? El kéne menni eladni a bőröket, gondolom a vadász fogja megvenni. De kéne szállítsam a dolgokat. Itt vannak a lócuccok a páncélzatnál, jó? Lovagi patkó. Lóra, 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 lóra. Lovagi patkó. Főcsapom ezt a nyerget, ez jobb, mint ez, amit most kaptunk. Prágai nyereg. A bőrkantár. Egy jobba sérült bőrkantár. Kaptunk hámot is. Nagyon jó. Út engedelmessége 66. Nagyon jó. Na, ugye félpakoltunk a lóra. Akkor el kell menjünk. Sir Hans kapont ne babakhoz kell kísérni. Mire morogsz ennyire? Here, Mutt! Heal! Nyugodjál meg! Nem mehetek lóval? Túl terhelten nem tudok felszállni. Aha, akkor küldjük át ezt a kardot a lóra. Ezt a fejszét. Ezt a törött kerek pajzsot. Ezt a nyílpuskát. Meg ezeket. Még mindig tele vagyok. Ez a sokszor, ami nálam van. Ezt is rakd át, ezt is rakd át, ezt is, mert ezeket el kell adni. Jó. Na, tolass ki, légy. Easy, good horse. Easy. Hol van szerkapom? Itt van. Egy mésser, elvisztük. Na, mehetünk. Ready? We can go. We can't. We wouldn't make it to We'll meet at the second gate tomorrow at sunrise. Jó, hónap megyünk.
Viszont nekem akkor el kéne menni kereskedni. Lóval. Néha el kéne menni bótba is, igen. Hol vagyunk? Troszki várába. Akkor elmegyünk Takobba a kovácshoz. Mert el tudom adni a díszes fejszét, meg mit tudom én. Így. No. Itt el tudjuk adni ezt a katonai kardot, ami leltárva. Ezt a nyílpuskát nem biztos, hogy el tudjuk itt adni, mert azt nem itt van. Kovács uram. Greetings. I'll have a look at the... Eladni szeretnék. Eladjuk ezt a katonai kardot, ezt a díszes fejszét. Ja, meg volt az a... Na mindegy, a páncélt is itt tudjuk eladni. Nézzük, meg van nála páncél, tehát kéne nekem egy sityak. Hát mondjuk... Ez is, meg ez is. Én nem jelzi, hogy hova rakja fel. Kéne hozzá valami. Gondolom. Igen. Catholic alap. Megvesszük. Alkudozás. I'd like to do something about... All right. Fizetünk. 25. Aye, you're convinced. Nagyon jó. And a good day to you, és meg friend. 25-ért fizettem. Viszont elméletileg párnázott védelmet a koi fejében. Ezt föl tudom rakni. Ezt föl tudom rakni. Most föl tudom rakni a sütyakot. Haha, ez az. Tudtam, hogy mind a három kell. Még a végén alakulunk. Javít. Nem. Kettes. Eladni mit tudunk még. Nem adjuk, azok maradnak. Itt tudom adni a háromlábú kejhez. I hope you'll be satisfied, my friend. Jó. És akkor még van a lón. Egy 100 Hauberg, ezt el kell passzolni. A 34-je még el tudjuk adni. De nézzünk körben, mi van még nála, hát ha valami. Kesztyű, lábok, ez kéne még. Farkantyú. Vagy a régi brigantincom. 343, az kicsit drága a láb. Tudsz. Milánói lemezes lábszárpáncél. Mennyi pénzünk van? 642, 405-be kerül. Vegyük meg, teljes lábpáncél. Azért az kemény. Na, fiúk, lányok, vegyünk egy teljes lábpáncélt? Még egy sarkantyút? Költjük az összes pénzünk? Jó van, vegyük meg. Megpróbáljuk lealkudni. I'd like to do something about that. All right. 400-ra. What would you say to... Look. Nem. Very 410. well then.
You're doing business. Take care. Drága kör volt. Viszont akkor kapok egy teljes lábpáncélzatot. Meg egy sarkantyút. De amúgy fegyverem miért van ez ilyen jó minőségű? Én 2-re. Ja, nincs akkor elem. Jó. Most eladtam én végül azt a hauberket. Eladtam, jó. Nem tudok főszállni túlterhelten. Olyan tele vagyok cuccokkal. Hát ez nagyon sokat nyom amúgy. Sokszor van nála. Vagy mi van nála ennyi minden? Kötések, nem a kockák, nem a bőrök. Bőröket kéne eladni. Kocsmába. Megnézzük. Nem tudom, kinél lehet eladni. Ez 10-es szint, nagyon jó. There. It looks better already. Szeretnék veled kereskedni. A védelem óni elvényét el lehet adni neki. Kockákat. Van nálam hagyma, meg kenyér, meg káposz, mélysör, répa, úgyis megromlanak. Adjuk a sáfrányt. Keresünk 22-t. Thanks, and have a nice day. Jó. Ja nem, hát azt gondolom akkor vadásznál. El kell menjünk a szabóhoz, el kell menjünk a vadászhoz. Meg kell dicsérni a lovat. Hölgyük. Az gond, a vadász, az ott lakik. Hiszem. Hát, talán is gyors utazó, úgyhogy így megyünk. Quick! Go! Vártass! Vártass velem! Tegyek át! Go! Whoa! Hey! Unless you want to end up the same way, keep going. Ezeket meg kéne csapni. You deaf? I'm gonna bash your face in. Hello, még egyszer nem sikerült eltalálni. A végre. I'm all yours. Az ott haldoklik hátul, az meg is halt. Hoppá! Azért jobban véd a páncélom most már. Ó! Ez nagyot rám vágott a kis mocsok. Neki is sok élete van. I surrender! I surrender! Te már hiába adod meg magad. Van pacsi meg csoda finincsülött rajméknál. Hát a csőket már ettünk ma, kikivel kipróbáltuk meg egyszer. Ezek te kéne vinni eladni. Ezt az acélkoponyasapkát. Mindenkin még jó, hogy most vettem. Akkor a Vitalis 16 pénz. Azért valamit, egyedül sapkája volt valami. Ugye nincs. Hol a másik? Ja, itt van.
Van nála egy hosszúi, azt is eladjuk. Van egy sapek, ami 100-at. Holcpény, alma. 17 pénz. Így át elraktuk. Nézzük, mi volt itt. Jó, nála is volt egy kis pénz. Ez végre nem meghaltam. Nem simán levertem őket. Szárított sügér, meg egy kis pénz. Valahol meg farkasok vannak. Nyúlbőr. Egyszer, hogy túl terhelt vagyok. Miért ne lennék? Sok bőr nálam volt. Ezt ragd át a lóra, létszi. Akkor jó vagyok. Mi azt, hogy azt írja, hogy jó vagyok? Most vettem egy ilyen sityakot, azt most találtam egyet, érted? Igaz, hogy szar. De ugyanaz a minőség, csak meg kellett volna javítassam. Na ja, szinte léptünk izébe. Erőbe. Most jut eszembe. Szoros fogás, minél magasabb az erőképesség, annál könnyebb lesz számodra valakit kiütni vagy lopakodva megölni. Erősségednek köszönhetően könnyebben megnyered a küzdelmeket a szorítóban, mert ellenfeled nehezebben reagál a cselekedeidre. Keményen edz, könnyedén harcolj. Go! Ja, szóval a csülök az nem volt rossz van. Go! Quick! Jó, tudom, nem kell nyomva tartanom. Na, reméljük a vadászokon is van. Greetings to you! Hé, nem tudok oda kereskedni? Arra volt, hogy itt tudok kereskedni annól. Megtanítana nekem valamit. Túlélés alapok, kutyavezető alapok, ivás alapok. Jó, most nem költünk erre 100 pénzt. Well then, does the best forester in the land? Henry, you buffoon! I'm not I'm in these parts, though, because I'm the only one here. Well, apart from that... So you don't have any As it happened, recently, my supplies have been... You know how much I like a drink. Indeed I do. Na, megint a piásvadász. Kellett nekem előbb megkérdezzem. Aha. So, run along to Troskovets for a bot. Take this car. And what would you like to drink? I call it the poacher's hideout. Mix a gob... I've never heard of this poacher. Hold on! Poachers! They think they can turn the woods into their own territory, but they won't get the better of me. I'll send you... What's more, I'll get... That sounds better. Aye. Yeah. So I don't forget. Of course. Well... I'll help you with the Jó, poacher vadásztunk, hunters. jó. That's... Tell me where I can find the poachers then. Hold your horses! So don't butch... If you want it done without killing. Glad to hear it. You'd be surprised how many hotheads I've had enough of hearing. They're all Jó, dead, orvadászatot kéne and leszedjek. then finding out the smart art. So if you do kill a poacher... Megértettem. You said. So that... Look, we have to focus on Rock Tower Pond. Honnan tudom, hogy valaki orvadász? And come across some bloke. The main thing is, to me, we'd have some explaining to... That shouldn't be too hard. If he's... That's no way to go about it. The Rock Tower Pond, he tends to spend the day holed up. He probably knows I like to sleep in and spend my evenings... So the best thing would be to catch him in his... Aye. You'll have dead animals, hides, bones. Them poachers have also started using... They bend a branch of some pine. But what's the point of describing them? They're at my cottage, next to the outhouse, where I have this leaf.
Where should I look? I already told you, didn't I? Try looking around to the west of the pond. It's Yo. easy to other. Yo. No. Where should I take the poacher? To the Troskovitz bailiff. Even though he's a bit. Look, I'll send him a message. It would be just like him to let them go because you were. Well, you could go with me. And leave the lodge unattended. Beszél ez a vadász. Not to mention that leg of mine since. I understand. Na, én megyek is. Good luck. I hope you give them what. Or is it food? You can count on. Jó, kaptunk egy mellékküldőt, majd megcsináljuk. Lata, vele csatok kereskedni? Nem, pedig annól tudtam. Soon, my friend. Na mindegy. Valahol megpróbálom még is. Ilyen vékony kutya. Igen, és ott vannak az orvadászok, nem. Jó. Itt van fürdőház. Kockázás, ezért szállítóállomány, ez is kéne. Itt volt a szabó, meg a... Igen, ide megyünk, Troszkovicba. Még mire odaérünk, pont este lesz. Nem lesz ott senki. Szerintem. Mi van? Vadásznépuskát kérem ide. Dolgacsukját, kabátokat eladom. Szeretnék kereskedni. Ezt eladni, ezt eladni, ezt eladni. Ezt is, ezt is. Azt is. És ennyi. Alkudjunk meg a 62-t fizet érte. Legyen 67. Finally. I hope you'll be satisfied. Eddig alkudunk egy keveset, és akkor jók vagyunk. Elmentek, van 2 ilyen, amit el kell adjak. Ezt meg itt tudom. Szóval megtanultam. Hopp, hol lett a... Hol van? Kereskedjünk. Eladnék neked egy ilyet, meg egy ilyet. Kockákat tudnám, de más nem. 82 pénz. Egyen 80, 90. Is this enough? We're nearly there. 88. Finally. Yeah. You're doing business. Megkerestünk egy pár száz aranyat gyorsan. A bőröket hol tudom eladni. Jaj. What are you doing here? Jó, nem csinálok itt semmit, hagyjatok békén. Szállító állvány itt van benn. Azt hiszem. Mindent leszállítunk. Ránk rohadnak a fűszervirágaink. Nem azért szedtem. Megloptam. Hogy aztán minden ránk rohadjon. Jó. Jó. You silly doggy. Jó van, Manó. Milyen meccs? Jó legyél. Ezt törött kerek pajzsot, ezt kirakom. Foglalja a helyet. Így. Kinek lehet eladni? Nagyon sokat nyomnak újba.
Lóbőr 6 kiló. Szabónak se kellett. Szárított sügért tudom eladni, meg egy gyűrűt. Hentesni. Nézzük meg. Sose voltam még nála. Quick! Quick! Whoa! Whoa! Nem lőtt bele. Hagyj is te! My God! Kereskedelem. Azt itt lehet eladni. Nagyon jó. Még sok mindent nem kapok érte. Ahogy nézem, de már... Vaddisznóbőré 26,7. Na. Let's talk about the prop. All right. Azért szerezünk ezzel is egy 80. Aye. Thank you, and a good day to you, friend. Mit árul amúgy? Megadnom húsokat. Sertésbőr, tehénbőr, az kell a kovácsoláshoz. Birkabél. Why are you wasting my time? Na, újra van 500 pénzünk, úgyhogy megnyugodtan, hogy megvettük a drágat. Jó. Ma estére már nem megyünk-e foglalkozni a izékkal. Megyünk oda. Nem tudok oda gyors utazni? Várhoz. Nem akarom elhinni. Na mindegy, nincs messze. Ránézésre. Go! Go! Die! Quick! Go! Meg kéne pihenni, meg fürdeni. Quick! Árpád, Árpád. Mit akarsz? God be Üdvözlöm. with you. And with you! How about taking a break? Rest those legs and try your wits instead. Beszélgessünk Árpád, Come on, don't Árpáddal. be shy. I will. That's what were you going to offer me? Curiosity killed the cat. No shame in that, though. They call me Barley. Árpának hívják, nem is Árpád. Ez egy furcsa név. You have a peculiar name. If I were ordinary, well, that's just another way of saying boring. And boring's not for me. So I wander the roads collecting my riddles, and if I meet anyone I find interesting, I'll happily work a riddle on them. Mondj egy A rejtvényt. riddle. Very well. Let's hear it. Now, listen carefully. What belongs Mi az, ami egyedül a to tiéd, you de mások gyakrabban használják? is used more often by others? Any idea? Pardon, a nevem, a ruháim, a pénzem, vagy mondd el újra a rejtvényt. Egyedül az enyém az a nevem, de mások is gyakran használhatják, nem? A név. My name. That's right! Ennyi. You have a learned head on those shoulders. The robes of a priest would suit you better than a sword. They really wouldn't, I assure you. More's the pity. But down to business. I have a proposition for you. Kapok jutalmat, ha megfejtem a Reward for rejtvényét. solving my riddle. Except you've caught me flat broke. I can give you some of what little I have. What'll it? Nem, I'm majd always up for tanulunk learning inkább. something new. I spend my days on the roads and my Utazás vagy a kocsmák érdekelnek jobban?
Mondom, az egyik túlélés, a másik karizma biztos. Tell me about the taverns. There's this dingy place in Kuttenborough, where you'll find a skeleton at one of the tables. Drank, and drank, and drank he did, until he drank himself to death. And how exactly is this going to be of any use to me? Next time you go drinking, be sure to remember him. No matter how well your evening is going, sometimes it's better to quit while you're ahead. Well, I might just put... Safe try. Jó utat. Jó. Javítottam az ivás képességet. Ja, hogy van ivás képességünk is, ezt nem is tudtam. Na most már tudok ide gyors utazni. Nem volt felfedezve gyors utazópont. Nice and slow. A munkát. Nem lehet váltázni. Na és mit mondanak amúgy ez? Ott van egy küldetés. Lehet kockázni, élesíteni. Harci aréna van. Azt se volna rosszul küzdeni egyet, hátra kapunk valamit. Megnézzük, fél élette. Greetings to you. God bless. And with you? Fekete Bartos. Taníts egy új harci technikát. I'd like to learn a new Certainly. Why not? Hosszú kartechnika, fegyveres technika, botfegyveres technika vagy fegyvertelen. Hosszú As you kartechnika. can probably figure, I like the longsword because our grandfathers didn't use them, but today in Prague, everyone is tripping. I'll be happy to show you how to handle it. 300 pénz. Na jó. Költsünk. As you wish. Minek nekünk a The pénz, first ha nem erre? thing is to realize a sword has two blades, and thanks to your second hand on the hilt, you can quickly spin it around and hit your opponent's head. These are exactly the techniques that... Now come and try it a few times. All good? No learning has ever fallen from heaven for anybody. 300 pénzt elköltöttem. Elméletileg. Bombóz. Kurszavot megtaláltuk, hosszú karda. Én kétszer támadtak felülről, fejezve támadásodat egy baloldali ütéssel, amely elsiklik az ellenfelet fegyvere mellett. Fel. Jó. De még ezt a tércsapát se sikerült megtanuljam. Semmit. Na mindegy, elköltöttem 300 pénzt. Megint túró lettem. Can we fight? Stop by when I'm over by the pen. Ja, hogy most nincs ideje rá. Amíg ott van. Good evening. Kockázzunk They'll surely akkor. What game would you... Nem akarok játszani. Are those dice sad that you're just letting them sit there? Ennyit a harci arénáról. Jó, feküdjünk le a francba. Itt lehet kovácsolgasnom nekem is. És akkor reggelig alszunk. Kipihenjük magunkat. Gyere, Paci, megyünk. Hogy állok súlya? Most csak 130-at. Így is kurva sok súly van nálam, gondolom páncél. Ja, csak 8 kiló basszus a fejvédő. Sok minden nem tudok cipelni. Nice and slow.
Lovaglás 11. Mehetünk? We can. That's great, but in this dark, we'd end up. We'll meet at the second gate at sunrise, and then. Napkeltekor találkozunk a második kapunál. Hát beszarok. Ott van a napkelte. Na, meg könyv. Olvassuk-e? Kapunk valami tudást, tehát nem. Hol van az a küldi akkor? Fönn a várba. Addig elmegyünk arra. Egy mellékküldit, mert éne. Henry, good morning. Henry! Jó, az. Katarina. You have a kind master, eh, Doggy? Vele még az volt, hogy válaszoltak meg. Vele találkoztam a kastélyban. Ah, so you're doing that. Jó, hagyjatok békén. Már fölmentek? Azért? Nyugodt szívvel? Next time, have a bath. Fürödj meg, miért hozzám jött a disznó. Hát miért Is there any work around the castle? Demons. Quiet! I don't want to cause a panic, but yes, unfortunately. You mean horned ones? Do you know any other kind? I'm preoccupied, but I suppose you could do it? You want me to get involved with... At least tell me more about... You know the war, bandits. The devil took advantage. The castle is built upon an ancient, though fortunately extinguished, fiery moor. The spawn of hell shows up here from time to time, and I want... Let's get to the heart of the matter. Our cooks, Manietta and Berto, were complaining about Ossina, the castle blacksmith, was all... The good news is it's for now. We have to act quickly to prevent the... What did you do about it in the past? I reckon... We usually cleansed the infested places with the help of a priest. Except for that one year when Sir Otto himself faced Lucifer in the Maiden Tower. Luciferrel a szűz toronyban. Nem mondod. Of course. In any case, you'll have to ask Man, and then simply make sure to... I'm sure both the scribe Erazim and Father Nicodemus... The question is if you're up to it. I'm ready to scour the castle and try to chase... Could you arrange for me to be able to go wherever I want in the castle? Very well. You can move, but don't stay any longer than... I let the guards and servants... If anyone asks... You said something about a priest and an apothecary. We've always used either holy water or magic water. Which one would you prefer? Szentelt víz vagy varázsvíz? Hát csak a szentelt víz. Holy water. If I recall, it was... I believe you can do it. Should the demon... But don't make too much with you. Beszéljünk a kováccsal akkor. The Chamberlain mentioned you've seen demons at the castle. You're damn right I did. What do you know about it? Nothing. I'm sure at least half a dozen demons have taken... If the Chamberlain didn't tell you how dangerous this is for... Jó. Of course Dolgozom rajta. That's why we're trying to resolve this as quickly as possible. Démonokat I'm látsz. glad to hear. Give those demons their... Tell me what you know. You know the guardhouse with the little arena? In the palace below the crone, over by the outer wall? Inside, I mean. On the place stinks like hell. I've seen things there with my own... I'd start the investigation. All right. And maybe wash up a bit, will ya? Keresd meg az ördögök kovács útmutatás szerint, jó? Igen, ez itt kint lesz. Fejtettem. Ez a szaroljuk baki. Fedezd fel az ördögöket.
Did he make a mistake? Or is he just messing with me? Közösségi WC. Hogy te? Kicsit. Köszi. Good to see you. Ja, no, egyre följebb. Ja, már nem itt van a kovács? Na, hol van? Elbújik itt a sarokban. Nem találtam a démonokat. The place you described to me was just a shit. You're right. My bad. Szóval bolondot csináltál You were belőlem. bored, so you made up the whole story. Oh, come on. So where should I start? I was actually going to send you to the... It's upstairs, near Lord Von... I hear a mysterious story. It must be... All right then. Take care for now. Megint szivatni fog, figyeld meg. Már viszont bemehetek. I'm always glad to see polite people like you. God be with you. Már megint a szarolyokhoz ködött. Ez tényleg szivat, most elzavarom a francba. Jaj, várjál, rossz hagytuk. Tényleg szivat a kovács. Képen nagyon gyorsan. What is it you need? Már megint a szarba köti. I'm starting to lose my patience. Oops, excuse me and my... Bolondot csinálsz belőlem. People are scared. Rumors are spreading. It was just a... Nah, I don't know. Suit yourself, but don't be surprised when... Well, my friend. Well, my friend. You're not allowed here. Jó, eljöttem. Ez a kutya, ez köba volt. Nem tetszett neki, hogy főkezett amúgy. Jesus Christ be praised. I went past your garden the other day, and that dog of yours was mad. I'm glad you're here. I needed to catch a breath of fresh air. I've had it up. Szeretnék neki egy pofont adni. Whenever I... Or fight, which... Look. I know... What a waste of money. happens to the best of us. We had a disagreement, that's all. Who doesn't sometimes? Thank you, Henry. I'm glad to have you as my page. You know, but now I wouldn't want anyone else by my side. And you have my word as a blacksmith that I'll stand by. Then your word must be as... But I take my promises seriously too. And since I made a promise to Bajena... Don't worry about it. I took care of it on behalf of both of us. You did? My word, Henry. You are a true bellator. Only half... Thanks, Hans. How is she getting on, actually? I hope... Not on account of us, no. Jesus. But right now, I'm not in the mood for sad stories. It's high time we set out so we can get back before... I'm ready. Let's mount up. Lóra föl. Viszont fiúk, lányok és minden egyéb nemű lények, innen fogjuk folytatni holnap, mert holnap is leszek, meg kedden is leszek, meg szerdán is leszek, meglátjuk. Na de most leszek egy párszor a héten, holnap innen folytatjuk. Nagyon szépen köszönöm a mai napi figyelmet, puszi, pacsi, szeretet, béke és nyali fali bizi-baszi mindenkinek. Jók legyetek, meg minden egyéb, jó éjszakát, jövök. Szevasztok!